2020, 10-10, 10 óra 10 perckor megnyitottuk a Boldog Földet, Bolygó Barát boltot, ami első csomagolásmentes bolt ebben a régióban, zero waste filozófiának megfelelően, tehát semmilyen hulladékot nem termelünk, mindenki a saját tárolójába, szütyőjébe, szatyrába, kosarába viszi haza a többnél több finomságot. Már most nyitáskor több száz termékünk van, és rengeteg ötletünk, amivel fel tudjuk még tölteni a polcainkat. Ebbe bele tartoznak az élelmiszerek, finomságok, édességek, aszalványok, nagyon sok hüvelyesünk van, sokféle, mert a téli időben most kell, tisztítószerek, ápolószerek, szépítkező van, tüsfürdőnk, samponunk, textilek, a textil alatt azt értjük, amiben beletesszük a kenyeret, ami frissen marad, hosszú ideig, és nem nájlomba kerül haza. Szalvéták, amiben már a gyerekeim két éve hordják a zuzsonnájukat iskolába, és mindig ugyanazt az egyet. Az alatt az idő alatt rengeteg nájlonzacskó, alufóliát, folpakfóliát nem használtunk, nem dobtunk ki, és ez mind nálunk maradt. Nagyon sokan érdeklődtek, ezért nagyon hálás vagyok, mint személyesen, ma megnyitón, ugyanúgy interneten kaptunk biztatás üzenetekbe, úgyhogy hajrá, boldogan folytatjuk a Boldog Földön. Ikres édesanya vagyok, és a férjemmel együtt indítottuk el az egészet, az ő támogatásával, segítségével, gyerekek lelkesedésével. A gyerekek annyiban segítettek benne, hogy a logót, amiről fél évig gondolkodtam, mi legyen, megírták, megrajzolták, grafikailag helyrehozták. A férjem az egészet gatyába rázta, én még az egészet megálmodtam, helyreállítottam, feltöltöttem, úgyhogy az egész család most nagyon boldog, mert nagyon vártuk ezt a napot, hogy megnyithassunk. Milyen is ez a bolt? Elsősorban legyen élmény. Ne legyen rideg, hogy jövök, vásárolok, elmegyek, hanem igenis jól érezze magát a vásárló, aki hozzánk jön, először a látványilag, másodszor azért, mert tudja, hogy úgy vásároltad, nem visz haza semmilyen szemetet, otthon semmit nem dob ki, harmadszor bio, tiszta, organikus élelmiszereket, tisztítószereket vitt haza, és ezeket fogja használni. Épp testben, épp lélek. Fantasztikus élmény volt ez az elmúlt 6 hónap, amíg ezt nyélbe ütöttük és mindent helyére tettünk. Nagyon sok és nagyon fárasztó momentuma van. Ha azt mondom, hogy az éj leple alatt én még, vagy jött az asztalos és befejezte az ablakokon a burkolatokat, hogy éjfélkor mi még itt dolgoztunk, jött egy néni, egy szomszéd néni, és azt mondta, hogy hát maguk le se feküdtek, ugye? Mert éjfélkor, éjjel egykor még itt láttam magukat, reggel 6-kor már újra itt láttam, hát ezt csak így szabad csinálni. Szívünk, lelkünk benne van, mindent jól kigondoltunk, és egy percig sem, tehát amikor letettük a voksunkat amellett, hogy megcsináljuk az üzletet, onnantól kezdve egy percig sem gondolkodtunk rajta, hogy milyen fogadtatása lesz, mert bíztunk magunkban. Sok szép dolgot megcsináltunk már együtt, és azt hiszem, hogy egy igazi ékszerdobozt varázsoltunk ebből a helységből.